arcod többet mesél rólad, mint gondolnád. Ismerd meg a rejtett jeleket és önmagad egy új szemszögből. Ez itt a Talking Face Podcast, ahol az arcolvasás világa életre kell. Szeretettel üdvözöllek podcastünkben, amelyben ma egy egészen különleges témáról fogunk beszélgetni. Bizonyára sokan hallottátok már azt a mondatot, hogy jaj, ennek a gyereknek az arcára vannak írva a gondolatai, vagy egy másik esetben, amikor azt mondják, hogy ennek a férfinak még a szeme sem áll jól. Na hát, ezeknek a népi mondásoknak a hátterében azért mára egy komoly tudományos háttér alakult ki, amelynek legjelesebb hazai képviselőjével, Krisztával fogunk beszélgetni, a Talking Face megalapítójával, hogy mennyire tudományos ez a dolog, vagy mennyire mondjuk így, hogy cirkuszi trükkről beszélünk. Ennek fogunk utána járni a következő percekben, kezdjünk is hozzá. Szia Kriszta, az lenne a kérdésem elsőként, hogy tedd meg nekem, hogy körülírod, mit is jelent pontosan az, hogy arcolvasás. Szervusz Tamás, köszönöm szépen a kérdést. Maga az arcolvasás azt jelenti, hogy mélyen ránézünk valakire, és megértjük az illetőnek az összefüggéseit. Tehát amikor valakit meg szeretnénk ismerni, legyen az saját magunk, vagy akár valaki más, akkor ezt a több ezer éves tudást tudjuk idehozni, és segítségül hívni, azaz utazni fogunk az illető személyiségében. Hogyan kerültél kapcsolatba ennek a ma már tudománynak nevezhető ágazattal, amelyet arcolvasásnak hívnak? Mikor, hogyan, kitől hallottál erről először? Körülbelül 10 évvel ezelőtt történt, akkoriban volt 2 elakadásom, és kerestem rá a megoldást, és akkor hallottam arról, hogy egy arcolvasó mester Magyarországon jár, és elmentem hozzá egy konzultációra. Amikor beléptem a terembe, akkor az volt az első kérdése, hogy te ezt meg akarod tanulni? És az első gondolatom az volt, hogy én valahova nagyon rossz helyre jöttem, hiszen nem voltam semmilyen ilyesmi témával eddig kapcsolatban. Majd amikor leültünk, és az első 10 perc után elmondta a 2 elakadásomat, és elmondta rá körülbelül 4 órával később a megoldásokat, akkor azt éreztem, hogy nekem ezzel a témával dolgom van. Úgyhogy így kezdtem el tanulni az arcolvasást, és igazából azóta töretlenül ezzel foglalkozom. Mint a felvezetőben is mondtam már, ugye sokan azt gondolják, valószínűleg rosszul, hogy ez egy kicsit cirkuszi mutatvány inkább, mint sem, hogy tudományos tényeken alapul ez a kérdés. Hogyan tudjuk meggyőzni azokat, akik mondjuk kételkedők ebben a tudományágban? Alapvetően több megközelítése is létezik ennek a válasznak. Az első megközelítése az, hogy vannak olyan tudományos megállapítások, amelyek azt mondják, hogy maga az arc, mikrováltozásai, azok különböző arcmozgás kódokat jelentenek, tehát ebből már ki tudjuk szűrni azt, hogy valaki éppen mire gondol, azzal, hogy mozog az arca. Egy nagyon logikus rendszere van magának az arcolvasásnak. Mondok egy egyszerű példát, mert ugye ez egy gyakorlati műfaj, és érdemes gyakorlatban gondolkoznunk ezen. Mindig azt mondjuk, hogy ami középen van, az ugye a szív, az érzelmek, és ami kifelé van, az pedig a logika. És hogyha megnézzük az arcot, akkor itt a szem mellett találjuk a biztonságdudorokat mind a 2 oldalon, és hogy ez egy logikus folyamat, hiszen tanult dologról van szó. Amikor a gyereket kezdi nevelni a szülő, az első dolog, ami megtanít neki, az maga a biztonság lesz. Tehát ez egy olyan logikus folyamat az arcon, ami mind a látással, mind pedig a hallással kapcsolatban lesz. Itt tudjuk magát a biztonságot kifejleszteni saját jogom. És akkor nyugodtan mondhatjuk azt, hogy ennek azért pszichológiai alapja is vannak. Így van, vannak pszichológiai alapjai, és hát ugye talán a legismertebb magyarázat arra, hogy ez az arcolvasás működik, az az, hogy például a reptereken arcfelismerő kamerák vannak, minden arc más. Tehát ugye a közéletben sokszor halljuk azt, hogy az arcfelismeréssel, hazugságvizsgálattal, bizonyos folyamatoknak a tisztállátásában magát már az arcolvasást több helyen fogják használni. Manapság gyakran használjuk azt a kifejezést, hogy önismeret, és ennek szerintem ez egy kiváló módja, hogyha az ember megismeri másoknak az arcát, és tudja olvasni, hogy ez mennyire a hétköznapok része számodra például, vagy azok, akik elsajátították, hogyan tudják ezt a hétköznapokban használni?
Hát ezt a két dolgot kicsit szétválasztanám, és azt mondanám, hogy maga az önismeretben az arcolvasás egy óriási lépés önmagunk felé, és szeretnék erre egyből magyarázatot adni, hiszen az arcon nem csak a tudatos folyamatok vannak rajta, hanem a tudat alatti folyamatok is, amelyen éber állapotban nem tudunk kapcsolódni. Éppen ezért a 100%-ból fogunk tudni válogatni, amikor arról beszélgetünk, hogy valaki milyen túlélési stratégiákkal fog az életben dolgozni, illetve 7 generációra ott vannak a lenyomatok az arcon, tehát a szülői, nagyszülői, dédszülői, stb. Lenyomatok, azok ott lesznek az arcon, és meg fogják nekünk tudni mondani azt, hogy milyen mintát kaptunk a szüleinktől, a nagyszüleinktől, dédszüleinktől. Na most ugye ez az önismeret része. És amikor az arcolvasással, mint témával megismerkedünk, vagy mint segítő eszközzel megismerkedünk, akkor szinte kivétel nélkül mindenki azért teszi ezt, mert önmagát szeretné jobban megérteni, és valahogy mélyebben szeretne az illető önmagával kapcsolódni. Amikor arról beszélünk, hogy a társadalomban szeretnénk valahogyan sikeresebben boldogulni, és biztosabb emberi kapcsolódásokat kialakítani, akkor megint hívhatjuk az arcolvasás segítségül, hiszen mennyire jó érzés az, amikor az ember pontosan látja azt, hogy az illetőnek milyen a karaktere, milyen a személyisége, mik lesznek a szándékai éppen az adott pillanatban, egy csomó kellemetlen élménytől meg tudja magát kímélni. Lehet, hogy ez egy picit most furcsa kérdés lesz, de a tudományos szektorban mennyire ismerik el ezt az arcolvasást, mint tudományt? Amikor a sivatagi népek elkezdtek ránézni a túlélés érdekében az arcra, és a zord körülmények mellett kellett valami fogóckodó számukra, akkor több száz év alatt megértették azt, hogy milyen arcvonáshoz, milyen jellemvonás fog társulni. És utána ezt a tudást tovább fejlesztették, csiszolták, és ez több ezer évet vett igénybe. Majd az elmúlt évtizedekben különböző kontinenseken került ez a tudást tesztelésre, és elmondhatjuk végezetül azt, hogy mindenki a Földön ugyanúgy mosolyog, ugyanazokat az arcvonásokat fogja, vagy arcizmokat fogja használni, amikor mondjuk eltökélt akar lenni, jókedvű, vagy éppen döntéseket szeretne hozni. Na most a tudományos világba ez körülbelül pár 10 éve került ki. Tehát ennek az elismertsége csak nőttön nő, ugye azt mondjuk, az arc nem hazudik. Nem tudunk hibázni, amikor az arcra nézünk. Egyetlen dolgot kell megszoknunk, hogy amikor az arcon látunk valamit, akkor azt kell, hogy megértsük, hogy azért az illető nagyon sokat dolgozott. Ezért bármilyen hihetetlen látunk valakinek mondjuk egy agyafúrt orrot, vagy egy bosszúálló állat, ez a karakterének a része lesz, még akkor is, amikor nem így ismerjük az illetőt. Mik a legnagyobb félreértések, amivel találkoztál az arcolvasás során már? Hogyha arcvonásokra vonatkozik ez a kérdés, akkor azt gondolom, hogy a köznyelv, a magyar népnyelv nagyon jól le tudja írni ezeket az arcvonásokat, tehát például fennhordja valaki az orrát, ugye ezek nagyon képies és abszolút az arroganciát ugye szépen leíró mondások, de talán a legfélreérthetőbb az a nevető szarkaláb. Mert a nevető szarkaláb az ugye a szem külső részéről fölfelé és lefelé kifutó vonalakat, ráncokat fogja nekünk mutatni, és ezek a fölfelé menők azok az aggodalom, a lefelé menők pedig a félelem ráncai. Ugye amikor félünk, ugyanezt a mozdulatot fogjuk, kicsit összehúzzuk itt a bőrt, ettől fog ráncosodni, amikor nevetünk, ugyanezt a mozdulatot fogjuk megcsinálni. De mégiscsak felmerül a kérdés, hogy miért így nevezi a köznyelv ezt. A köznyelv nem nézett mögé annak, ami történik egy illetőben, amikor nevetni fog, egy félelmetes szituációban, ugyanis az embernek az a szokása, hogy amikor félelemben van, tehát lát valakit leesni a lépcsőn, és ő megijed, és aggódni is kezd esetleg, akkor elkendőzi a saját belső konfliktusait azzal, hogy nevetni fog, azaz eljutunk addig a mozdulatig, amit igazából aztán látni fogunk az arcon. Borzasztó érdekes dolgokról beszélgetünk. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan kicsit talán szkeptikusak ebben az arcolvasással szemben.
Van-e olyan példád, amikor valakit nagyon megdöbbentettél az arcolvasás eredményével? Mindig hazudunk magunknak, és mindig szeretnénk a könnyebb túlélés érdekében nem tudomást venni az életünk bizonyos részeiről. És volt már olyan, hogy valakinek mondjuk gyerekkori abuzálást kellett megállapítani, az illető nem is emlékezett rá, aztán volt olyan, hogy transzgenerációs függőségeket fedeztünk fel az arcon, amire az illető nem volt éber, hogy ő ebben él, és ezeknek ugye nem csak egy diagnosztika maga az arcolvasás, hanem egy tanácsadás is egyben, tehát megnézzük, mivel minden arc egyedi, ezért mindenkinek külön módszerek valók arra, hogy finom hangolni tudja a rendszerét, és megnézzük azt, hogy azokból a transzgenerációs függőségekből ő maga hogyan tud kilábalni, tehát ilyen témák azok rendre előfordulnak. Egészen hihetetlen. Azt elárulhatom a kedves nézőknek, hogy mi viszonylag régen ismerjük egymást, és sokszor voltam vendég Kriszta előadásaim már. Mindig megdöbbentenek ezek a dolgok, amikről mesél, de hát ma is csupa újdonságot hallottam tőled. Ha kíváncsiak vagytok egyébként arra, hogy Kriszta hogyan oktat például, akkor arra is lehetőség van, mert hogyha jól tudom, hamarosan kezdődik egy tanfolyamod. Így van. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy ne egy kisebb kör ismerkedjen meg ezzel az arcolvasással, ezzel a segítő módszerrel, hanem hogyha valaki érez magában nyitottságot, hogy azokat a kételyeket el tudja oszlatni, melyet érez magával kapcsolatban, akár párkapcsolati téren, kollegális viszonyok, szülő-gyerek kapcsolat, önfejlődés témájában elakadásai vannak, akkor maga az arcolvasás az tisztán tudja hozni a válaszokat a felmerülő kérdésekre. Ezért a tanfolyamon, ez egy 4 napos tanfolyam szokott lenni, ezen a tanfolyamon, ami majd május elején, május 1 és 4-e között lesz a következő ilyen alkalom, megtanuljuk tematikusan az arcot. Tehát megnézzük azokat az arcvonásokat egészen a homloktól a nyak végéig, amik összeállítanak minket, és hogy talán egy mondatot ide lehetne még hozni, hogy megértsük azt, hogy miért arcolvasás, és miért, persze ebbe a nyomolvasás is benne van, de hogy miért az arcról próbáljuk meg a legtöbb információt összerakni, hát azért, mert ugye az elme szabályozza a folyamatainkat, és ahhoz az arc van legközelebb, tehát az arcon annyi információt össze tudunk gyűjteni, mint sehonnan máshonnan a test többi részéről, tehát ezen a tanfolyamon azt tesszük fókuszba, hogy végigmenve az egyes arcvonásokon megértsük azt, hogy valaki honnan jön, mit reprezentál éppen abban az életszakaszában, és hogyan, miképpen lenne érdemes finom hangolni az életét ahhoz, hogy egyensúlyi állapotba kerüljön. Hát én nagyon élveztem a mai beszélgetést, és nem árulok el titkot avval, hogy hamarosan folytatjuk. Maradjatok velünk!